A mai videó... Na sziasztok srácok, ebben a mai videóban szépen játszani fogunk az én barátommal. Igen, ő csúró, nincsen robux, nem kell nézni. És... Ezt a brérótot tőlem kapta, ő a legjobb tesó. Na igen. Na igen, tesó. Ja igen, itt az új Lucky Block, ami... Hát, elég furcsa. Na mindegy, ebben a... ezek mik? Ja. Nem tudom, mik ezek. Új brérót is bejött. Milyen új brérót? Van új brérót, nem emlékszel? Te engedd ne köcsögözzél. Kettő új brérót. Na, a Fuse Machine is, igen. Lucky van a Fuse Machine-on, és ugye nekem már megvolt a 6-7, csak a játék valamiért nem számította bele, mert hát elment az internet, szóval meg lett hűlve. Na, igen. De azért van 6-7, boldog legyen. De most már amúgy az indexben benne van a 6-7 valahol. Nekem már megvan ott lent. Nézzük is, hogy hol van. Nem tudom. Igen, a karácsonyi blédutok is megvannak nekem. És amúgy nagyon lassan töltődik be, mert egy fós. Hát nem találom a 6-7. Ja, itt vannak a secretek, szerintem itt lesz. A ritkáknál van. Igen, azt mondom. Secret. Ott a Lost Rally-t még nem megy amúgy jó Blade. Ja igen, Please Me Present, az is volt már. És várj... Nekem már csikletérem is volt, csak hát ellopták. És akkor itt a 6-7, igen. Most már benne van ottan az indexben a 6-7-em. És valamiért rinyázik az öcsém. Mi van? Jesszusom Szemi, te hogy nézel ki? Ha nézzél már magadra. Lucky Block. Jó, azt vedd meg, talán még egy... Várjatok. Várjatok. Lucky Block. Lucky Block. Valaki küldeni fog Strawberry Elephant. Hát annak ne dőljél bele, aki Strawberry-t küld, az nem igaz. Na mindegy, Küldik a játékos. itt minden jön már. Tralalelo, tralala. Lucky. Hát igen, ez egy nagy lófasz a tralala, vagy hogy hívják. Ja nem, ez tralala. Neked tralala is. Hát tudom, azt majd Jó, eladom. de ne beszélj csúnya, mert akkor ne csinálja. Szerintem minden videós. Akkor ne csinálja. Szerintem minden videós csúnyán beszél, de mindegy, hagyjuk. Te nem tudsz. Tudjuk. Most valamit mutat. Aha. Szia, Szemi. Mi van? Oda kellett. Ó, értem, jó, oké. Beleesett. Szóval akkor ezeket a nyúlféle pénzeket kell szerezni, és 25-öt kell szerezni. Csak hogyha te meg ottan belebeszélsz a szövegembe, akkor nem fogunk tovább jutni semmit. Na és akkor itt van az. Nem tudom ezt mindent kell megvenni. Hát nézzük meg. Hát nem úgy értem nagyobbat, szóval... Igen. És... ezeket gyűjtögetem. Még amúgy nagyon nagy event nincsen, szóval ez még csak unalmas. Mondjuk úgy, nevezzük úgy, hogy unalmas. És... hát igen, az ballerina cappuccino, az mehet a... az mehet a kukába, ja. Kezdőknek jó csak. Jól van, tudjuk, hogy te nem vagyok hozzá.
Ja igen, szemét írogat. Cacasito Satalito. És... tudjátok. Várjátok, mindjárt visszajövök. Bocsi srácok, csak valamit elintéztem. Mindegy, jó. Hol is tartottunk? Hát ott, hogy ezeket majd begyűjtjük. És Sammy föllép a színpadra. Köszönöm, úristen. Ja. Szerintem adjál le Jaj, ez a legjobb. Ez a macskás. Ez meg olyan cuki. Miau. Ezt szoktuk már innen a képemből, ennek nagyon idegesít. Ezeket a fényeket utálom. Hogy mi ez, nem tudom. Mennyibe kerül? Próba? Anya. Várja, megnézem, hogy mennyibe kerül. Ó, hát azt nem. Inkább nem. Köszönöm. Mi az a táncolni nekem? De mindegy. Nem akarok táncolni. Na mindegy, hát igen, én még itt élvezem az eventet, csak nem jön semmi. Igen, a Fuse Machine skippeli a kis személyként. Ide be lehet jönni? Nem. Viszont sokszor be lehet menni oda. Mindegy. Miauak. Ó, strawberry. Ó. Mik ezek a cukiságok? Hát ez olyan cuki. Még ezek a rákok is itt. Ezek mondjuk idegesítők szoktak lenni. Hát persze a barátom, aha. Nem lehet. Ember, miért nem lehet említeni? Hát de... Hát ez szó, nem lehet. Amúgy én szoktam skill upgrade utódni. Csak azt nem szoktam nézni, hogy lehet elmúltani ilyet. Ez is sokszor én nem érdekes ki. Így szeretném volna egyet említézni. Mi van? Megvegyen. Raitus Medusi. Nem baj, ez így is jó ez. Raitus Medusi. De várjál, csak hadd kapjam már meg, hogy meg legyen az izében. Az indexemben hadd legyen meg. Aztán elvihetek, jó? Csak indexbe gyűjtök. Na, vigyed. Feladom, jó? Na, lúfos. Ez megint. Meg az a szemű. Majdnem elottam ember. Várjál már, megint. Már elottam. Aha. Ember, elottam. Fogyatékos vagy, hát elottam. Fok vagy. Igen. Azokat meg szeretném tartani, mert nem is, ez Lost Tralali, nem tudom ki mondani. Lost Tralaleritos, vagy hogy mondják, na. Igen, na. Inkább kus. Jó. Amúgy nem jön semmi, ez unalmas. Az, hogy nem verekedünk, meg ilyesmi, ez unalmas. Lopj már a Six-7-ön.
Ha ellopod, megöllek. Nem áll kérlek! Mondom, egy Brave úton, te hülye. Süketket. Hülye volt. Na, Coco fanto elefanto. de sose figyel semmire, de mindig. Megvegyél? Mit csodat? Kokofot Azt ne akar már Várjál, megvenni. megvegyél? Fúj, ne! Az is ilyen szar. Ez reverse kell, egy kokofantó, elefantó. Aha, tényleg. Akkor vegyed akkor. Nem látom. Hát akkor vedd meg. Nem, hát már leszorja. Coco Mindegy. fanto elefanto. Ott van egy ilyen Mit számol? Ja! de rivaltól ezt nem akarom. Hát üvöltölj már be. De, ha nem lesz pénzed. Hát majd adok egy brainhit, hogy legyen pénzed, na. Jó, akkor vidd el a brévet. Melyiket? Mindegy. Jó, várj, elviszem. Ez kell amúgy az afós. Fúj! Hot, hot. Ebben nincs QR kód. Jó, de majd vigyed azért, bro. Ma megnézem amúgy. Látom. Jó van. Úgy, hogy csöves pakosni. Lucky block. De csak az egyiket. Másik nem kell. Ebben nem bírom. Hát ez, amit teszem, hogy nem igaz, hogy itt többe lehet tenni a brainit. Így kell, jó. Így kell. Aha. Lucky block. De azt ne! Aztán? Nem baj, no. Tudod, Jó, hát akkor vagy pakos. meg a Spider de fogsz fogni. De a másik! Graipus medusi. Spider szemű. Spider szemű. Akkor őt hagyod meghalni. Nem áll. Spider szemű. Sammini spiderini. Mi? A Spiderini szemi kevesebb. Hát de ez a nálam az kevesebbet termel. Effektet kapott! Persze, amikor én viszem, mi? De cuki, én kaptam effektet. Te is kaptál. De cuki vagyok. Kaptam egy kis effektet a fejemre. Mit lopkodsz? Ja, azt visszalopod, jó van. Akkor az egyik tojás itt nálam az enyém. És akkor ezt vidd el. Ez a tiéd. Amúgy nagyon örülök, hogy Hagyjál már, ne puszigosál már. Új. nem is kapott effekt. Nem, én kaptam effektet. Hú, engedj már be. Miért? Amit bezárt. Ja igen. Vidd el a mi az? Hotspotot. Vagy tudod, vissza. Nem áll. Az már nekem. Köszi. De ez mennyire borul már, hogy én kaptam effektet a Brainroot helyett. Valamit észrevettem. Na mindegy. Most szarjuk le. Jó, legyen. Igen, legyen egy yes. Jó, szerintem. 1 millió. Úristen, mennyi. Szemüvázis! Wow! Hát itt nincs semmi, csak lófasz. Itt mi van? Csikletéra, bicikletéra, úristen, ez nem kell. Persze. Giraffa celestre. Ember szemi, neked nincs semmi, csóró vagy. Lucky block. Giraffa celestre. Ezt nem úgy kell kimondani, hogy mindegy fogyatékos. Mire kell neked a Giraffa celestre? Ja, river. Hát tudjuk.
De még nem. Ha annyira fogyatékosokat talán nem megy föl. Most jönnek Lucky a block. jó kis eventek. Mi ez? Óriás tojás. Óriós! Gondolom valami? Nem. Nem spawnon semmi. Semmi. Ez amúgy ez a hát hogy mondjam? Ez egy szar event. De nem már én akartam elvinni, te kölcsönget. Lucky block. Tudjuk. Na. Hát ready ezt. Nem hát, ez is. Melyik kutya? Jó, fasz kutyákat kapok. Neked mi a baj? Ó, a gyerek lefagyott event közben. De mit kell sírni amúgy itt egy kis baba? Úristen. Ember, mi ezután nekem ezek a fülekkel? Na, a gyerek lefagyott. Kis hallod ezt? Na mindegy, most ne sírdogáljunk, te fejezd be a sírást, mint egy kisbaba. Mit itt Lucky Block húzzunk? Tralalelo tralala. Ide bele lehet jönni? Nem. Jó van, nem kell sírni, fejezd be. Leszorom. Nekem el kellene klózak beépíteni. Na mindegy. Au! Mi ez a kis mexikai? Na mindegy. Ezeket vigyek ki tudom nyitni. Nem tudom. Ja, a macskák ugrálnak. De nincs semmilyen jó régül. Ez az event, ez nem jó. Nekem ez nem tetszik, el van cseszve. Nem jó semmilyen régül. Ja, csak az. Mit akarok? Úristen, de fogyatok köszöntöm. Mit akartam? Nekem meg mi a húsvétütés? Ez a 200 vagy mi az? Mire gondolsz? Ja. Na, a gyerekre kinyílódott az jobbcsuk. Várjál már, engedj már be. Húsvét szahúr. Na, az jó. Húsvét szahúr, jó. Fú, de lófasz ez. Ne húzzatok, srácok. Legalább engem ne csúfoljatok ezekért a szarokért. Ezt, hogyha meghalsz, akkor leszeded magadról. Vagy takarodj már, ne gyere. Aha. Nem. Jó, oké. Jó van, bocsánat. Nem adom vissza. Lucky block. Oh! Lucky block. Gyerek megveszi már.
Itt van a Sammy Base. Lucky block. Normál neki most is lesz fog. Lucky block. Nem tudom. Nézd meg. Nem. Szóval menjünk a Sammy Base-be, ugye? Úgy volt, hogy nem veszekedünk ezért. Lucky block. Na most muszáj, de neked Jó, nem baj, Andrisnak. Örüljünk annak is, hogy itt van a Sammy Base, és összelopkodhatjuk a... mi az? Aha. Ó, ott a dul oda. Sammy, az csúró. Ennek nincs semmi Lucky jó block. Lucky blockja. Kitűnnek ma. Amúgy, srácok, amúgy ha a Sammy Base-be dul szaurat. Te mit csinálsz amúgy a Sammy Base-be? Ezt te nem csinálhatod. Oké, András. Jó, megkaphatod. Nem érdekel. Gyere át. Nem. Beszélem. És nézd meg, miattad most elvesztettem a nyuszi füleimet. Gyere át. Nem vagy a barátom, leszorom, nem érdekel. Anna. Nem. Kérem vissza Sixer. De direkt oda teszed azt a szart. Ezt minek? Mert hülye. Cocofanto elefanto. És nézd meg, milyen szarokat kap. Jó, mit akar? Jó! Semmi meg így föllépett! Jó! Nem mondom. Giraffa select. Mit ezek a kicsit? Tralaleri. Akkor kitöröllek a szerverről. Ezt megbeszéltük. Hát de ember, nekem akarnak. Nem? Jó, mi a bajod? De mit szerettél volna? Jó van már, na! Azért, mert megreagáltam, azért, mert miatt elvesztettem a nyugtitűnőt. Minek kell ilyet csinálni egyáltalán? Na mindegy. De amúgy a miau az amúgy meg fog jönni. Egy perc. Én nem tudom, mert nem biztos. Az is szarja. Kibidi? Nem is magammal beszélek. De miért csak ezek a szorok jönnek? Be lehet menni? Nem. Persze, jó van. Aj, de unalmas. Nincs semmilyen jó blém. Ez
Hát unalmas. Itt egy ház. Remélem csak egy lucky blokkot vittél el tőlem. Igen. Jó. De ma megint egy fotózza. Nem áll. Hol van? Legyen még több effekt, igen. Hol? Még több effekt. Szóval tudod, szahúr. A bász. De még egy? Hát azt mondtad az előbb, hogy még egy lesz pólót. De úgy, azt úgy értettem, hogy lesz. Lucky block. Lucky block. Lucky Oké. block. Vigyed. Még egy lesz volna. Lucky De nem áll! Ez csalás amúgy! Nem, ez az enyém. Most már. Lucky block. Nem. Hogyan? Hogyan? Lucky block. Hogyan? Engedj. Tessék, segítettem. Szerintem ez a... Mi az? Event vége, nem? Nem, még nem ennyi. Be lehet menni? Ó, be lehet menni. Jó, be kellett Ó. tenni a Lucky blokkot. Hát itt van Sammy. Szia, Sammy. Mennyi? Mit? Úristen. Sammy? Szerintem te nem vagy így normális. Ennyit zabálni, hallod? Még a végén dagad disznó leszel. Hát, Még úgy. hozzá. És hozzá van kötve amúgy a számítógépet, hát ez nagyon jó meg. Ez nagyon jó ki lett találva. Na, most én is brélük vagyok, várjatok. Nem lehet még, azt be kell küldeni. Nem. Na, én bele kell, hát Ember. szerintem én lesz. Nézd meg, milyen lassú vagyok. Na. Ezek is nő, ezek is gyorsabbak találom. Na, brélút vagyok. Meg lehet engem menni, nem vagyok szép. Lesz volna egy body. Kell. Ha. Vesz. Várjál, Galaxy Time. Ez jó. 20 lak. Az igen. Nem áll, hogy ő nem nézett. Ugye ott akkor mindjárt lesz. A 25, akkor lesz. Ilyen szar jött le. Hogyan? Szerintem. Amúgy ez az event az olyan unalmas. Mindjárt kezdődik. Vagy mindjárt el. Olyan van, hogy ilyen Csak nagy 8 szar. szar. Akkor vigyázz. 3 lesz, Lucky block. Lucky block. Ja. Lucky block. Lucky block. Tök jó. Jön még egy? Nem. Nem jön ma. Ó, de jó. De mondjuk az is szar, nem. Nem mondok semmit, az is szar.
Furcsa strawberry elefánt lett. Itt a klónod, amúgy nagyon nézi a Blair-ütőket, nem tudom, szerintem szerelmes lett. Aquanaut. Áú! Gondoltam. Cocofanto elefanto. Micsodát? Nem tudom, hogy lehet-e pörgetni, persze nem lehet. Meg itt mit fogyasztott le, mint valami idió. Nem mondok semmit. Tototo sahur. Valami olyasmit láttam, ami furcsa. Nagyon. Vegyünk Tototo csak. sahur. Ezt amúgy... Hát te hülye vagy amúgy. Mi van? Odin din din dun. Te nagy hülye vagy. Neked mi a bajom most? Azt, te úgy teszed bele a bázisodba, hogy nincs eszed. Az nem baj. Ballettolo. Megvárom még amúgy rám teszik a gyuszifület, vagy valami. Amúgy az ilyeneket összekeverem. Odin din din dun. Ez is kell. Keverek. Na. Nincsen hely. Nem baj, összekeverem én is. Ma megint nem bicsik tőle. Remélem, jó. Mi? Próbáljuk. Viszont hogy a Szabének az igazinak van. Tudjuk. Na, itt egy dul. Fúj, nem. Nem kell nekem a dul. Nem kell! Foglal meg. Lucky block. Jó, már. Amúgy Szeminek ez a strawberry bázis, ez valami nagyon jó. Los Taco Blocks. No! Mert ő szereti a strawberry. Hát neki van is. Ez nem jó. Hé, Nem tudok bemenni a bázisba. a fogyatékos. Nem tudok be. Lucky block. Amúgy, ha itt a még amire amúgy szó, Ennek még nincs vége. akkor nem mondhatjuk jobb végül. Hát nem szereztünk nagyon jó brérütöket. Amúgy semmit se szereztünk, jó? Semmit. Hát én is inkább csak összekeverem. Ne aggódjál, annak van épp elég brérütök. Jó. Treno struzzo turbo 3000. Személy az nem szokott beszedni, szóval ez... És megint fölleg. Persze. Igen. Ennyi. Áú. Vak lettem. De az nem segít rajtam, hogy vak lettem. Vaj. Tudjuk.